Sziasztok! A mai videóban arról szeretnék beszélni, hogy hogyan lehet gyorsabban futni. Ha utol akarod érni a 7-es buszt, 47-es villamost, stb. Vagy kutyák kergetnek, esetleg focizol, gyorsabban utol akarod érni a labdát, vagy esetleg futsz, hosszú távfutó vagy, és maratoni befutónál az utolsó métereken meg akarsz valakit előzni, stb. Egyszer, ha gyorsabban akarsz futni, mint ahogy most futsz. A gyorsabban az nem azt jelenti, hogy gyorsabban fogsz futni, mint Bolt vagy akárki, vagy hogy olimpiai bajnok leszel. Hogyha atletizálni szeretnél, és komolyan gondolod a futást, akkor érdemes egy atlétikaedzővel beszélni. De ha egyszerűen teljesen kezdő vagy, most kezdtél el mozogni, szeretnéd beépíteni a futást az edzésprogramodba, fitness programodba, szeretnél a futás által erősödni, fittebb lenni, akkor van számodra néhány tippem, hogy hogyan lehet felgyorsítani a futást. A futás alatt most nem kocogást értek, hanem tényleg futást, vágtázást, sprintet. Hát hogyan lehet többet kihozni magadból, mint amennyire képes vagy. Tehát hogyan tudnál gyorsabban futni. Ha jó érzéked van hozzá, akkor lehet, hogy te már tudsz annyira gyorsan futni, amennyire a vele született képességeid megengedik, viszont van egy-két dolog, amivel a legtöbben tudunk még egy kicsit gyorsítani magunkat. Elment a traktor. Jó, tehát nézzük először is, hogyan lehet javítani a futási technikánkon. Az egyik legfontosabb dolog a vágtázásnál, magyarosabban sprintelésnél, hogy megfelelő legyen a testtartásunk. Vegyük sorra, hogy milyen dolgok kellenek ahhoz, hogy jó testtartással tudjunk futni. Először is menjünk sorba, föntről lefelé. Jó testtartásra szokták mondani, hogy húzd be az állad. Húzd be az állad. Nem szabad félreérteni, az áll behúzás az nem azt jelenti, hogy lehúzom itt az államat a mellemhez, hanem úgy is lehet ezt értelmezni, hogy a fejemet kicsit hátra húzom. És a legfontosabb, hogy próbálok fölfelé törekedni, próbálom nyújtani a testemet, méghozzá úgy, hogy elképzelem azt, hogy egy madzaggal húznak engem fölfelé, vagy elképzelem azt, hogy éppen magasságot mérnek a kórházban, és próbálom megnyújtani magamat, amennyire csak bírom. Tehát fölfelé nyújtózkodni az egész testünkkel. A fejedet egy pickét hátra és fölfele. Azt is szokták mondani, hogy melledet nyom ki, meg hasadat húz be, meg ilyenek. Egész egyszerűen, hogyha te megpróbálsz minél jobban fölfelé törekedni az ég felé, akkor melled is valamennyire ki fog tülledni, hasad is behúzódik egy kicsit, a medencéd is ideális helyzetbe fog kerülni. Van olyan, akinek a medencéje kicsit előre van dőlve, van olyan, akinek kicsit hátra. Hogyha megpróbálod minél jobban kinyújtani magad, akkor közel ideális helyzetbe fog kerülni a medencén, és ezáltal majd futáskor több erőt tudsz kifejteni. A következő a kar. A futásban az egyik legnagyobb hiba szokott az lenni, hogy szintén a rossz tartás következtében nem csak, hogy valakinek így megsüllyed a magassága, azért, mert
úgy áll, mint egy kérdőjel, hanem gyakran a sok embernek, főleg akik férfiak gyúrnak, előre kerül a válluk, kicsit összezsugorodik a mellkasuk, megnyúlik a hát, azért így kicsit egy ilyen kicsit eltúlozva mutatom, de egy ilyen tartást eredményez, hogyha valaki úgy edz, hogy általában azért szokott ez megtörténni, mert sokan gyúrnak merre, látszik a tükörből, mell, váll, stb. Mindenki igyekszik előre gyúrni, és sokan így mennek. Ha gyorsan akarsz futni, akkor ezzel a testtartással kicsit nehéz lesz. Nézz bele a tükörbe, hogyha a kezeid normál esetben úgy állnak, hogy a hüvelykujjaid befele néznek, tenyered meg hátra, hüvelykujjaid befelé, az azt jelenti, hogy a vállad egy kicsit előre van csavarodva. Ezt különböző gyakorlatokkal lehet korrigálni futás közben. Most az, hogy hogyan lehet a testtartást korrigálni, az most ebben nem fog beleférni ebbe a videóba, de a másik fontos dolog a kéztartás. Hogyha ilyen a vállad, és elkezdesz így futni, akkor az azt fogja eredményezni, hogy a vállad így az egész tested, felső tested elkezd így forogni, és nem megfelelően fogod az erőt leadni. És nem tudod magadból kihozni a maximumot. Azt lehet csinálni, hogy kezedet úgy tartod, hogy próbáld meg egy kicsit, hogyha fölfelé akarnád tartani a tenyereidet, fordíts ki annyira a kezed, fölfelé tartod a kezed, kicsit ellazítod, és akkor nagyjából pont jó lesz. Tehát az egész kar, a kezek, a vállak mind forduljon kifelé, hogy az erőt megfelelően tudjad leadni, ne legyél így összetömörödve, húzd ki magad, emelkedjél fölfele, kezeidet tartsd megfelelően, tehát ne húzódj így össze elől, nagyjából ennyi. A lábnál pedig ez már nem annyira tartozik a testtartáshoz, de az egyik fontos dolog az, hogy a lábadat, amikor fölemeled, erről majd később még beszélek, akkor ne tartsd így spicbe, hanem mindig emeld föl. Na hát nagyjából ennyi a testtartásról, most bemutatom, hogy mi van akkor, hogyha rossz testtartással futsz. Jó, most megmutatom, milyen az, amikor nem húzod ki magad, így állsz, és emiatt fogsz lassabban futni. Ja, körülbelül. Hiba szokott még lenni, a következő, főleg ez kezdőfutókra vonatkozik, nyilván sportmúlttal rendelkezőkre nem, hogy amikor futsz, oldalról mutatom, itt van ugye a súlypont. Amikor futsz, a lábadat súlypontod alatt kell földre tenni. Ahogy halad előre a súlypontod, így van a lábad, és amikor a súlypontod a lábad fölött van, akkor kell erőt kifejteni a talajra. Tehát nem szabad így földet érni és így erőt kifejteni a talajra, mert azzal fékezed magad.
Általában ez akkor szokott előfordulni, amikor úgy fut valaki, hogy tulajdonképpen így behajlítja magát egy ilyen formába, aminek az a következménye, hogy a súlypont ide kerül. Pontosabban a láb itt elől van, amikor a súlypontodat ráhelyezed, és nem pedig alattad. Tehát amikor a súlypontodat ráhelyezed a lábadra, akkor a lábadnak alattad kell lennie, a súlypontod alatt. Megmutatom, hogy néz ki az, hogyha valaki nem ennek megfelelően fut, és súlypontjánál előrébb van a lába. Van olyan, hogy ez kisebb mértékű, és ha nem is így érkezel le, de a súlypontodnál egy kicsivel előrébb, és próbálod magad húzni, így előre húzni. Soha ne akarj úgy futni, hogy magad elé rakod a lábad, és előre húzod magad. Mindig alattad legyen a lábad, soha ne előtted. Megmutatom, milyen az, amikor így valaki próbálja húzni magát. A következő probléma az, hogyha valaki úgy akar futni, hogy előre dől, mondván, hogy a súlypontját előre kell vinnie, és arra törekszik, hogy ezt az előre dőlést kihasználva fusson a lehető leggyorsabban, úgyhogy közben a lábával saját maga mögött, a sarkát jó magasra fölemelve próbál nagyokat lendíteni magán, de az a baj, hogy ezzel a technikával nem lehet eléggé gyorsan futni, pontosabban nem ez a legjobb megoldás. Ezt is megmutatom, hogy néz ki. Amikor valaki megpróbál gyorsan futni és elkezdi gyakorolni a sprintet, gyakran fordul elő, hogy nagyon kicsiket lép, ami körülbelül így néz ki. Ha valaki túl nagyot akar lépni, akkor szokott előjönni az a probléma, amiről már beszéltem, az úgynevezett overstride, ami nem azt jelenti, hogy túl nagyot lépett az ember, hanem hogy a lábát nem a súlypontja alá helyezte, hanem előbbre. Ez szokott lenni másik fontos probléma. Következő probléma kar használatával kapcsolatos. Vannak, akik a kezüket nem használják megfelelően. Minél jobban használod a kezedet sprintnél, annál gyorsabb leszel. Maratonnál, hosszú távfutásnál annyira nem lényeges a kéz használata, viszont a rövid távfutásnál iszonyúan fontos, hogy mennyire használod a kezed. És megmutatom, hogy milyen az, hogyha valaki nem használja megfelelően a kezét. Az emberi testi nagyon furfangos szerkezet. Úgy működik, hogy amikor futsz, tulajdonképpen a kezed visz téged. A kezed, karjaid viszik a lábaidat. Minél gyorsabban, minél erőteljesebben lendíted a karjaidat, annál gyorsabb lesz a lábad is. A karral kapcsolatban még annyit, hogy amikor futsz, akkor
Nem szabad, hogy a karét keresztezzék egymást, mert az azt jelenti, hogy az erőd részben elmegy oldalirányba. Ugye arra használódik, hogy a törzsedet csavarja, és hogy egyensúlyozzál, de lehetőleg minden egyes mozdulatnak előre-hátra irányba kell történnie, minden erő előre-hátra irányba, tehát semmi sem menjen oldalra, mert az erőveszteséget jelent. Amikor futsz, akkor kezedet nagyjából az arcod magassága és a csípőd mögötti terület között kell mozgatnod. Tehát nem elég, hogyha idáig viszed, próbáld meg felemelni annyira a karodat, hogy lásd körülbelül szemmagasságba, de ne lásd magad előtt így. Tehát így ne lásd a karodat, mindig szemmagasságba és oldalt. Tehát itt. És ha jó erősen hátrahúzod, akkor azt fogod elérni, hogy a lábad is jobban megy előre. Minél jobban hátrahúzod, annál jobban előre megy az előlévő lábad. Tehát ez is segíteni fogja a futásodat. A következő, amikor gyakorlod a futást, egy-két dolgot próbálj meg észben tartani, például az, hogy a kar és a láb szinkronban felemeled a karod, és ezzel együtt a lábadat. Jobb kar föl, bal láb föl, bal kar hátra. Mindig szinkronban. És mint mondtam, akkor felemelted a lábad, akkor ne feszítsd így le. Mindig próbáld meg így feltartani spiccben. Másik fontos dolog, hogy amikor jön le az egyik lábad, jön le a lábad, akkor próbálj meg teri talppal a földbe rúgni tulajdonképpen. Képzeld el azt, hogy van alattad egy sörös doboz, és össze akarod lapítani egy rúgásra. Össze akarod lapítani. Futás közben, vágtázás közben lehet, hogy úgy tűnik, mintha hátrafelé akarnánk nagy erőt kifejteni, de az igazság az, hogy az erőt lefelé fejtjük ki, attól leszel gyors, hogyha az erő lefelé megy. Persze ehhez az kell, hogy megfelelően felgyorsuljon. Ebben a videóban nem a gyorsítással foglalkozom elsősorban, hanem a stride-dal, azaz a már felgyorsított állapotban történő futással, a futás mechanikájával. Egyébként, amikor gyorsítasz, az a lényege, hogy előredőlsz, és ugyanúgy lefelé hat az erő, csak éppen előredőlsz, és ezért hátra megy az egész, de semmiképpen nem ilyen lesz az erőkifejtés, hanem ilyen. Másik dolog, hogy gyakorold azt, hogy fent van az egyik térded, és próbáld meg azt megcsinálni, mintha ezt a térdedet föl akarnád emelni. Amikor gyakorolsz, akkor ne gyakorolj úgy, hogy ez meg föl, ez nem jó. Tehát ne a földön találkozzanak a lábaid, hanem keresztezzék egymást a levegőben, úgy, mintha
az alsót akarnád felemelni, a felső mellé, nagyjából így. Van egy jó gyakorlat, amit érdemes csinálni. Ugyanolyan, mint az indián szögdelés, csak ezt a dolgot betartva. Térdet pedig húzd fel jó magasra. Nagyon sok gyakorlat van, ami segíteni fog téged a gyors futás elsajátításával, de most ezeket nem veszem végig. Egy következő videóban ezeket is be fogom mutatni. Csak egyet-kettőt. Ezt az előbb említettem, meg van még egy. Akkor odamész egy falhoz. Próbáld meg az alsó lábadat, hogyha fel akarnád húzni a felső lábad mellé. Tehát ne azt csináld, hogy leengeded és utána, ez nem jó. Lehetőleg fönt találkozzanak, vagy útközben keresztezzék egymást. Ez az kell, hogy az alsó lábadat lendületesen rántsd fel. És még egy, régen a tornatanárok gyakran mondtak, hogy rántsd fel a sarkad. Mikor futsz, akkor teljesen felesleges felrántani a sarkadat, sőt, azzal lassulni is fogsz. Az a lényeg, hogy a térdedet minél előbb emeld fel és minél magasabbra. Ne úgy, hogy teljesen fel, nem kell segbe rúgnod magad. Tehát először így, aztán majd így, hanem a lehető legrövidebb úton emeld fel a térded, sarkad pedig automatikusan emelkedni fog a térdeddel együtt. Minél jobban hajlítod a térded, és minél jobban hajlítod a csípődet, annál jobban hajlik a térded is, tehát a sarkad is jönni fog. Most megmutatom nagyjából hogyan képzeltem el. Dolog, hogy amikor futsz, akkor ne akarjál erőből futni. Azért nehéz ez, mert lehető legnagyobb teljesítményt kell leadnod, legnagyobb erővel kellene menned, ugyanakkor ha túlságosan feszíted magad, akkor azzal lassúbb leszel. Az idegrendszernek meg kell szoknia azt, hogy mindig csak a legszükségesebb izmoknak és a legszükségesebb mértékben kell megfeszülniük. Ez gyakorlás kell, minden esetre próbáld meg azt, hogy amikor futsz, akkor ellazítod magad, főleg felül a felső testedben, tehát a vállad, karjaid, arcod, nyakad. Valamennyire mindenképpen feszülni fog, de próbáld meg a lehető legkevésbé feszíteni magadat fönt, és az erőt meg próbálj meg levinni a csípőd környékére. Az alhas, a lábad köze, a derekad, ezeken a területeken próbálj meg inkább megfeszíteni magad, felül pedig lazulj el. Próbáld meg a feszültséget lerázni magadról, föntről lefele menjen, lazítsd el a karjaidat,
nyakadat, és megmutatom, milyen az, hogy valaki nagyon feszesen fut. Most megpróbálom ellazítani magam, hát hogyha gyorsabb is leszek tőle. Természetesen az én technikámon is van mit még csiszolni, de hogyha te teljesen kezdő vagy, nem mozogtál az utóbbi években, nagyjából ezek lesznek azok a dolgok, amikre odafigyelsz, akkor gyorsabban fogsz tudni futni. Viszont, hogyha tényleg az utolsó mondjuk legalább 1 évben nem mozogtál, vagy ugye ne adj Isten, mit tudom én, 10 éve nem mozogtál semmit, akkor ne is kezdjél el sprintelni, kocogjál, amennyit bírsz, legyél képes lefutni mondjuk 10 kilométert, vagy fussál, juss el oda, hogy 1 órán keresztül tudsz futni, hogy a szervezeted, a ízületeid, izmaid hozzászokjanak. És csak ezután kezdjél el gyorsan futni, mert hogyha hirtelen belekezdesz úgy, hogy semmilyen tapasztalatod nincs, vagy nagyon nem vagy edzett, esetleg túlsúlyos vagy, ha mondjuk a testzsír százalékod, testzsírarányod 30% körüli, vagy annál nagyobb, akkor inkább ne is kezdjél el sprintelni, és hogyha olyan dolgot, akkor inkább beszélj egy atlétika edzővel, de hogyha csak hobbi szinten egyszerűen csak gyorsabban akarsz tudni, gyorsabban szeretnél futni, akkor próbáld meg ezeket a dolgokat betartani. Nagyjából ennyi lett volna a mai videó. Köszönöm, hogy megnézted. Szia!